Az, ami most van a cigányok helyzetét illetően cigányügyben, az rosszabb, mint 10 éve, még rosszabb, mint 20 éve, de lényegét tekintve változatlan 20-25 éve. A rendszerváltás pillanatában a társadalom egészében hallatlan nagy remények és bizakodások voltak, hogy egy új értékrend alapra jár, egy igazságosabb társadalom, a demokrácia értékeire és játékszabályaira épülő társadalom jön létre. A rendszerváltás után is rendkívül nehéz volt a romák ügyét tárgyalóasztalhoz vinni, vagy arról érdemben diskurzus folytatni a társadalmi véleményformálókkal és a döntéshozókkal. 2015-re egy teljesen más társadalmi klíma alakult ki. Ma a társadalom többsége azt gondolja, van néhány teljesen eszement alapvetés, amiben a társadalom egyetért. Egyetértenek abban, hogy a munkanélküliek nem is szeretnek dolgozni. Egyetértenek abban, hogy a szegények maguk tehetnek a helyzetükről. Egyetértenek abban, hogy a hajléktalanok nem is akarnak lakni. És egyetértenek abban, hogy a nő, ha erőszak áldozattává válik, akkor biztos kacér volt, és ő provokálta ki az egészet. Ebben az egész problémahalmazban, amit mély szegénységnek vagy generációkon átörökített nyomorúságnak nevezünk, ebben a személyes felelősség a legkisebb, mert mindenki, aki hozzátett ahhoz, és ebben benne vannak politikai pártok, rosszul szerveződő intézményi struktúrák, rossz protokollok, az mindenki hozzá, kiégett szakemberek, és még sorolhatnám, az mind hozzátesz egy homokszemet ahhoz, hogy ez a kép kialakuljon. Százból csak egy ember viselkedjen úgy, hogy az negatív legyen. Biztos, hogy a többi fogja meginni a levényt. Nem azt mondják, hogy teszem fel Rácz Béláné ellopott ettől és ettől valamit, hanem a cigányok. Telefonon keresztül fölvettek engemet. A Tesco-ba is, meg a metróba is. És mikor megkérdezte a származásomat, hogy milyen származásom van, én megkérdeztem a hölgyet, hogy arra gondol, hogy cigány vagyok-e vagy sem. Igen, én az vagyok. Azt mondja, akkor ne haragudjon, hölgyem, nem tudom alkalmazni. Hiába van érettségim, 46 évesen tettem le az érettségit, hogy hát ha annak reményében, hogy jobb lesz a lehetőség. Hát de sajnos nem. A rendszerváltás előtt hát valamilyen minimális egzisztenciális biztonság a cigányok nagy részének volt, de ennek az volt az ára, hogy tulajdonképpen föl kellett adni a személyiségüket, tehát az emberi méltóságukat, az öntudatukat, minden helyzetben a teljes alkalmazkodást várták el tőlük, és mindenféle értelemben is a teljes alkalmazkodást várták. Ugye dolgoztak az akkori TS-ekben, amit szintén szétvertek, és a kikerült emberek, akik alkalmazottak voltak, nem kaptak még földet sem. Az Autonómia Alapítványnak akkoriban volt egy olyan programja, ahol lehetett földeket vásárolni. Azok, akik kikerültek a termelőszövetkezetből, vagy a gyárakból ki lettek rúgva, vagy mindenhonnan, egyfajta kitörési lehetőséget kaptak ezeken a közösségi földeken, úgynevezett közösségi földeken, ahol közösen műveltek, és az ott megtermelt javakból, a magokból, a krumpliból, meg a hasonló dolgokból a konyhakerti háztáji művelést is tudták véghez vinni. Azt a tudást tudták mozgósítani, amit korábban az elmúlt évtizedek során a mezőgazdaságban akár TS alkalmazottakként, némelyek tagként, alapvetően napszámosként, a parasztok üzemében dolgozóként megtanultak, de soha nem mertek volna arra vállalkozni, hogy ők maguk dinnyét, uborkát, dohányt, bármit termesszenek. Ezeken a vállalkozásokon, munkákon keresztül a közösség ezen résztvevő tagjaiban azért mégis egy jelentős sikerélmény fogalmazódott meg. Tehát egyfajta büszkeség, egyfajta az öntudatnak, az önbecsülésnek nagyon markáns jelei mutatkoztak meg. Voltak különböző foglalkoztatási programok, amiket az autonómia is megpróbált generálni,
az Országos Foglalkoztatási Közalapítvány is megpróbált generálni, és most a kormány, amit működtet, a három között az a legnagyobb különbség, hogy még az autonómia programjai, vagy az OFA akkori pályázati programjai, azok nem statikus rendszerek voltak, hanem engedték a kreativitást, engedték a szabadságot, természetesen pályázati keretek között a megvalósításnál, és lehetett kísérletezni. Addig a közfoglalkoztatás az ilyen kommunisztikus elemeket tartalmaz, statikus, merev, és szó sincs kreativitásról. Tehát itt nem szabad gondolkodni, itt végrehajtani kell. És a közfoglalkoztatás, ez a végrehajtó jellegéből teljes mértékben illeszkedik ahhoz az ideológiához, aminek most a vezető kormánypárt ideológiája. Nem kell gondolkodó ember, végre kell hajtani azt, amit mi mondunk. Azt hangsúlyozni kell, hogy első perctől kezdve a politikai elitnek nagyon súlyos felelőssége van abban, hogy így alakultak a dolgok. Már akkor is lehetett ezt világosan látni, hogy például ugye az országgyűlés minden évben elkülönített egy bizonyos összeget a cigányszervezetek támogatására, hogy ezt úgy igyekeznek elosztani, hogy a számukra kedves szervezeteknek jusson pénz, és a számukra kedves szervezetek azok voltak, akik maximálisan alkalmazkodtak az kormányzati elvárásokhoz, akik nem akartak semmit, akik Zsigó Jenő kifejezésével, amely még egyébként a 80-as évek végén született, díszcigányként működtek, és ebből a maguk személyes üzleti hasznát lefölözték. Például maga az, ahogy ez az EU-s pénzeken alapuló pályázati rendszer kiépült, ahogy ezt eltervezték, és ahogy ezt megvalósították, az már önmagában azt jelentette egyrészt, hogy a pénz nagy része nem jut el a rászorulókhoz vagy az érintettekhez, hanem az különböző erre rászervezett apparátusokon keresztül szétfolyik, mielőtt odaérne. Másrészt pedig, hogy egy olyan bürokratikus rendszer jön létre, amely jelentős mértékben csökkenti annak az esélyét, hogy az érintettek ezt hatékonyan a maguk javára föl tudják használni, és egyáltalán hozzá tudjanak jutni. Magyarországon becslések szerint 1000-1200 szegregátum, vagy egyszerűbben cigánytelep van. Ezeken a cigánytelepeken az életminőség rettenetesen rossz. Az egyik legsúlyosabb probléma az uzsora jelensége, ami arra mutat rá, hogy még a szegénységnek is megvannak a vámszedői. Erre találtuk ki, illetve nem találtuk ki, hanem adaptáltuk a külföldről a Barcelonában megismert úgynevezett CAF módszert. Egy spanyol mozaik szó önsegélyező csoportokat jelent. Az elmúlt években 15 ilyen csoportunk, kb. 15 ilyen csoportunk működött. Ezek kis bankok, ahol a 8-15 ember a tulajdonosa ennek a banknak. Ez gyakorlatilag egy pénzkassa, egy persely, amit az autonómia ad át, és hozzá egy módszer, illetve dokumentáció, aminek a részleteit, a tartalmát maguk a tagok a szavazataikkal határozzák meg. Azt tapasztaltuk, hogy ha az embereknek van megtakarítás, és van mihez nyúlni, akkor talán nem az uzsoláshoz fognak rohanni vészhelyzetben, amikor a gyereknek gyógyszerekkel, pénz vagy más hasonló problémával szembesülnek. Az autonómia azért hozták létre, hogy ezekre a problémákra, amelyek, ahogy említettem, egymást erősítik, megpróbáljon választ adni, de úgy adjon választ, hogy gyakorlatilag segítse kiszedni ebben a rossz helyzetben élőkből a választ. Tehát, hogy mi próbáljuk ösztönözni az embereket, hogy találkozzanak, beszéljenek, fogalmazzák meg a problémáikat, arra próbáljanak meg megoldási javaslatokat kitalálni, és hogyha ez megy, hogyha ideig elértek, akkor ehhez mi technikai segítséget nyújtunk többféleképpen. Az autonómia modell
100 faluból 10-ben, legalább 10-ben működőképes tud lenni. Kell gyakorlatilag egy olyan, vagy néhány olyan vezető, aki képes egy ilyen minimálisan a formális demokrácia játékszabályai szerint legalább 10 családot vagy 10 személyt egyben tartani, egyben mozgatni, és legyen olyan konszenzus, amelyben egy olyan közös célt tudnak megfogalmazni, amely közös cél mindenkinek, ha úgy teszik, közös kulturális és gazdasági tudására alapul. Szemléletformáló, abszolút módon meghatározó szemléletmódot lehet tanulni az Autonómia Alapítványtól, hogy hogyan kell pont ilyenfajta folyamatokat elindítani, hogy hogyan lehet gazdaságosan mondjuk valamit működtetni. A projekttervezés, meg a képzések kapcsán megtanultam a szívemet beletenni egy Excel táblázatba, és amikor elkezdtünk a képzésre járni, akkor a körülöttem lévő tárgyalásokat elkezdtem érteni, hogy mi is az, hogy indikátor, mi is az, hogy projektidőszak, mik azok a technikai dolgok, ami nélkül vagy ami hiába szeretnék jót tenni, és csupa szívvel, csupa lélekkel tenni. Egyszerűen lehetetlenség. Biztos, hogy eleinte, hogy ezt megértsék, gyanúsan néznek az emberre, hogy nem hiszik el, hogy nem a saját érdekek mozgatják mondjuk az adott szervezet vagy embernek a dolgait, hanem próbál tényleg valamiféle közérdeket nézni. Amikor elkezdtünk néhányan dolgozni a Szentmárton környékén, akkor nem gondoltuk, hogy ebből egy ilyen óriási nagy szervezet fog kinőni, és az első forrásunk megszerzésébe nyújtott az Autonómia segítséget, akár olyan módon is, hogy rávettek bennünket, hogy csináljunk még egy civil szervezetet, és ezt meg is csináltuk, és nagyon hasznos volt. Azok a programjaink, amikor mondjuk budapesti középosztálybeli gyerekek jönnek a mi tanodás gyerekeinkkel együtt táborba, dráma foglalkozásokra, vagy egyáltalán csak lejönnek a falvakba, sokkal több eredményt érnek el, mint ha mi elmennénk előadást tartani arról, hogy fú, de milyen jó dolgozunk, és mennyire rendesek a nálunk élő emberek. Tehát én egy éven keresztül tanítottam franciát egy elit gimnáziumba, és már akkor az ottani vezetőséggel együttműködve szerveztünk fiatalokat, hogy a pécsi Győrtelepre jöjjenek önkénteskedni, és lehet, hogy csak 10 fiatal van, aki mondjuk évek óta visszajár és önkénteskedik telepi közösségbe. De azt gondolom, hogy ez a hatás annál sokkal nagyobb, és nagyon sokszor nem is mérhető, mert hogy az ő szüleik már egy kicsit másképp gondolkodnak erről a dologról, hiszen elengedi a gyerekét, hogy velünk önkénteskedjen, figyel arra az esetek nagy többségében, hogy milyen élményekről számol be a gyereke, tehát az ő gondolkodásuk már egy kicsit más. Azok már olyan változások, amik lehet, hogy nem most, hanem 3 év múlva, de például a kisebb gyerek már így lesz nevelve, de például, ha a szomszédba olyan család költözik, akkor már nyitottan állok hozzájuk, és nem alapból ellenségesen. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ilyen picibe elkezdve, de lehet formálni ezt a társadalmat, és kell is. Tudunk mutatni továbbtanuló gyerekeket, dolgozó cigány embereket, de sajnos, amikor erről szeretnénk beszélni, azt tapasztaljuk, hogy ez senkit nem érdekel az újságokban és a médiában egyáltalán, pedig azt gondolom, hogy ezzel lehetne az elfogadást jobban segíteni. Pont egy olyan kis szutykos cigánytelepen nőttem föl, mint majdnem minden más cigány-gyerek. Ünnep volt a tojásrántott a mindennapi zsíros kenyéren felül, és a sárba mentünk át az iskolába. Viszont nekem volt egy olyan szerencsém, hogy az osztályfőnököm kijött anyámékkal kávézni, és megbeszélte velük a konyhaasztalnál, hogy engedjenek tovább tanulni. És így lettem végül kistérségi vidékfejlesztő szociális munkás. Most fogok nyelvvizsgázni februárban. Átvertem a diplomámat. A cigányügyhöz való viszonyában az egész magyar értelmiségnek, illetve annak a liberális részében is egy ponton valami megbicsaklás történt,
Na most, szóval ezzel nagyon nagy része azoknak az értelmiségieknek is azonosul, akik korábban, vagy ők maguk, vagy a szellemi elődeik, hát egészen máshogy viszonyultak ehhez a kérdéshez. Ez természetesen lecsapódik a médiában is. Tehát még akkor is, amikor alapvetően jó indulattal kezelik a kérdést, akkor is egyrészt iszonyúan tájékozatlanok, alapvető dolgokkal nincsenek tisztában, emiatt rossz kérdéseket tesznek fel, és emiatt nem járulnak hozzá ahhoz, hogy a szélesebb közvélemény számára bizonyos dolgok világossá váljanak. Én nem tudom, vagy most egy kicsit meg vagyok fogva, hogyha azt a képet, témát kellene bemutatnom, mondjuk itt egy televízióban, ami még megérinti az embereket, hogy a szegénységről van szó. Picit bizonytalan vagyok, hogy a média ezt egyáltalán akarja-e. Akár a közszolgálati televízióra, ha gondolok. Tehát ki az, aki ezt egyáltalán fel tudja vállalni? Ki az, aki ezt egyáltalán be akarja mutatni? Ha bemutatná, akkor mit mutatna? Cigánytelepet mutatna? Mesztelen cigány gyerekeket mutatna? Olyan magyar családokat mutatna, akik nem tudják hónapok óta kifizetni a rezsit? Akiknek a gyerekei nem járnak táborba, szakadt ruhába járnak? Vagy használt ruhába? És a szegénységnek vannak ugye fokozatai. Ezt próbáljuk, vagy próbálja, én úgy gondolom, a mostani mainstream média valahogy leplezni. A Rádió C Magyarország és a régió első roma rádiója, az 2000-ben jött létre, az Autonómia Alapítvány hozta létre, már éveken át dolgozott azon, hogy létrejön, és végül az én vezetésemmel állt fel, és 2000-től 2004-ig én vezettem. A hallgatók, a roma közösség és a nem roma közösség is érzékelhette, hogy van egy olyan médiaadó, ami a romáknak, romákért szól. Kérdéseket tehettek föl, információt szerezhettek, szórakozhattak, és nagyon sok olyan problémát felvetettünk, ami 2001-ben és 2015-ben ugyanúgy aktuális. Számomra azért volt fontos a Rádió C, mert éreztem annak ritkán érez az ilyet, hogy az ember az életében, hogy annak történelmi jelentősége van a Magyarországon. Persze biztos én fölstilizálom, meg teljesen átszellemülök tőle, de akkor ott, és akkor, amikor buszokkal jöttek vidékről a romák csak szerkesztőség látogatóba, hogy megnézzék, hogy ez a mi rádiónk, és hogy néz ki, hogy az egésznek volt valami elképesztő Kusturica film jellege is a korai időkben, azért az azt mutatta, hogy az a legegyszerűbb emberektől kezdve a roma elitig és a szimpatizáns gádzsó vagy magyar elitig mindenkinek fontos volt. Az egyik legnagyobb előny, ami bírhat egy személy vagy egy közösség számára is, az az információ. Tudtak hová fordulni információért. Nem csodaszerként működött akkor sem a Rádió C, tehát mi nem tudtunk gyakorlatilag problémákat megoldani, mint ahogy esetleg azt tőlünk elvárták volna, oldjunk meg közüzemi tartozás. De ismertük azokat a szervezeteket, akikhez ők tudtak fordulni. A civil szervezetek, alapítványok egyfajta folyamatosságot jelentenek, meg azt mondanám, hogy egyfajta minőséget. Az Autonómia Alapítványnak nem az a feladata, hogy a teljes roma integrációt, vagy a teljes roma felzárkóztatást megvalósítsa. Jelentős részt vállal benne is, azt tette 25 éven át is, remélhetőleg teszi a következő évtizedekben is. De az, hogy egy megbízható intézmény, ami így vagy úgy, tehát nem akarok mostani eseményekre visszajelezni, de folyamatosan ott van. Ha nem lesznek olyan alapítványok, akik törődnek ezekkel a dolgokkal, meg odafigyelnek, akkor nincs. A cigányok maguktól nem fognak tudni kitörni, mert nincs pénz, nincs eszköz, nincsen forrás. Szerintem az is hiányzik, hogy meghallgassák a területen dolgozókat, hogy mi az ott, ami ott fontos, illetve hogy helyi szinteken dőljön el, hogy ott mire van szükség. Tehát ne egy ilyen nagy központi akarat mondja meg, hogy nektek mi kell, mert nem biztos, hogy arra van szükségünk nekünk Dél-Baranyába, mint amire Borsodba, Baúj-Zemplénbe. Központi program esetében legjobb esetben érkezik egy faluba egy szakember, aki nem ismeri a helyi viszonyokat, nem ismeri a települést,
és megpróbálja keresztül nyomni az ő fejében lévő elképzelést arról, hogy itt hogyan lehet segíteni, és nem hallgatja meg, vagy nincs módja meghallgatni a helyieket. Én a civilségbe hiszek, és nem az önkormányzatiságba, vagy a kormányzati akaratba. A polgármester valahogy úgy kell elkezdeni, hogy megy valami úton, megy valahol, és megy egy csapat vele. És ebben a csapatban kell, hogy legyenek, így mondom, kell, hogy legyenek cigányok körülötte. Mert az életünkben is itt vannak körülöttünk. Volt olyan képviselőtársam, aki nemhogy nem érintkezett cigány emberrel, hanem el is zárkózott tőle. Talán ez is érdekes. És amikor bekerültünk egy testületbe, és bekerült közénk egy cigány ember, drága jó Pusztai Karcsú barátunk, aki azt mondta, hogy a katonakoromban én is a magyar himnuszt énekeltem. Amikor mi ott dolgozunk a falvakban, akkor mindig egy kicsit azt érezzük, hogy ilyen bozót harcosok vagyunk, akik egyedül vannak. És az autonómiával való kapcsolat az mindig azt jelentette, hogy van, aki ezt érti, van, aki ezt támogatja, és vannak mások is rajtunk kívül. Ezek az emberek, amikor egy dologért alapítványba, egyesületbe dolgoznak, akkor ezek az emberek képesek érte vitatkozni, képesek érte barátokat szerezni, képesek érte elmenni 300 kilométerre, és közben nem lesz főkönyvelőből igazgató. És tudjátok, van benne egy nagy, megismételhetetlen csoda az ő életükben. Azt, hogy ők ezt élvezik. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, köszönjük szépen, hú, ez a legjobbkor. Köszönöm.